Egyelőre még csak történeteik vannak, élettörténetük alig. Idejük legnagyobb részét együtt töltik, barátnők, de nem csupán ezért. Szűcs Irén vagyok, 18 éves. Angyalföldön lakom a szüleimnél. Tóth Éva a nevem. Én Albertfalván lakom, szintén a szüleimnél. 3 testvérem van, 18 éves leszek. Nagyon szerettem rajzolni mindig. A Gömb utcai általánosba jártam. A rajztanárnőm Rozgonyi Lászlóné a festő özvegye volt. Szerinte tanulnom kellett volna. Én is szerettem volna tanulni. Ez eddig még nem sikerült. Sokan voltunk otthon, kellett a kereső foglalkozás. Meg aztán anyukám is nagyon szerette volna, ha valaki a családból varrónő lesz. Ő már régen eltervezte ezt. Én tengerész akartam lenni. Egyszer láttam egy kislányt, aki segédkezett a hajó kikötésénél, és nagyon megirigyeltem. Meg a matrózok ruhája is tetszett, a kékcsíkos blúz. Amikor elmondtam apukámnak, mit akarok, elmagyarázta, hogy lányok nem lehetnek tengerészek. Akkor nagyon szomorú voltam, de aztán megvigasztalodtam. Nagyon szerettem a szakmám. Amikor először az iskolában megmutatták, mi mindent kell majd megcsinálnunk, azt gondoltam, hogy sohasem tanulom meg. Egy téli kabát belső varrását mutatták. El se tudtam képzelni, hogy valaha én ilyet csináljak. Irénnek egy kicsit furcsa természete van. Nagyon könnyen morcos lesz, olyankor hallgat. Egyébként mindig megmondja a magáét mindenkinek, de ha egyszer megharagszik, alig lehet jó kedvre deríteni. Az iskolában azzal húztuk, hogy 2 ballábbal kelt fel. Én már sokszor beszéltem vele arról, hogy változzon meg, valamit javult is. Egyébként nagyon szolgálatkész és jó szívű. Nem azért mondom, mert a barátnőm. Én nem tehetek a természetemről. Mogorva azért nem vagyok, csak kevesebbet beszélek, meg lassabban. Évában éppen ezt szerettem meg, hogy olyan barátságos. Az osztályban senki nem veszekedett vele soha. Egyszerűen nem lehet vele összeveszni. Az általános után nem volt kedvem gimnáziumba menni, technikumba jelentkeztem. Ruhaipari technikumba, de nem vettek fel. Rajzolni kellett, és én azt nem tudok. Az ipari tanulóiskolában is minden rajzomban Irén segített. Úgy gondoltam, ha leteszem a szakmunkásvizsgát, átmegyek a technikum 2. osztályába. Sajnos közben megszűnt a technikum. Ezt iskolára csak akkor vesznek fel, ha betöltöm a 18-at jövőre. A gyár egészen más, mint az iskola. Már az is furcsa volt, hogy annyi az idős ember. És a beszédmodor egyenesen rettenetes. Az ember folyton elszégyelni magát. Ide ebbe az osztályba jártunk elsőbe. Itt ismerkedtünk össze Évával. Nem is tudom tulajdonképpen, hogyan lettünk barátnők. Egymás mellett ültünk a padba. Az az egyik nővérem, véletlenül itt lakik szemben. Iskola után gyakran átszaladtunk hozzá. Már amikor időnk volt, mert mindig volt valami dolgunk, társadalmi munka, mozi, vagy edzésre jártunk, vagy haza kellett sietnünk. Azt hiszem, azt nem is lehet elmondani, hogyan alakul ki egy barátság. Az ember mesél a másiknak, az meg visszamesél, aztán barátnők lesznek. Az iskolába úgy is hívtak minket a Sziámiikre. Mindenhova együtt mentünk.
Ezt a kabátot én vartam. Ezt a kosztümöt meg én. Rossz volt otthagyni az iskolát. Nagyon megszoktuk és megszerettük. Az iskolába sokat jártunk színházba, moziba közösen. Ez nagyon jó volt. A búcsúbeszédet én mondtam a Magnóra. Tulajdonképpen köszöntő volt, az utánunk következőket köszöntöttük. Szeretettel búcsúzunk tanárainktól, kedves iskolánktól, és szeretettel köszöntünk titeket, akik most először léptek be ide. 3 évvel ezelőtt, amikor mi jöttünk, szokatlannak éreztük ezt a helyet. Ti is így lehettek most. De aztán jó közösség alakult ki köztünk, megszerettük és el is sajátítottuk a szakmát. Mi most gyárakba megyünk, termelni fogunk, megbecsült munkások leszünk. Köszönjük tanárainknak és nektek! Engem mindenki vidám természetűnek mond, azt hiszem, az is vagyok. Ez bennem egészen magától van. Már gondolkodtam rajta, miért lehet ez. Talán azért, mert kisebb koromban sokat szomorkodtam. Most úgy vagyok vele, hogy nem szeretek a rosszra gondolni. Egyszer még nagyon régen elmentem Éváékhoz. Azóta vagyunk barátok. Akkor ismertem meg Éva édesapját. Azt hiszem, Éva tőle örökölte ezt a barátságos modorát. Éváéknál nagyon családias a légkör. Ez nagyon tetszett nekem. Az édesapám keveset van itthon, nyugdíjas. Ha hazamegyek, délután bevásárolok, meg segítek otthon. Főzni nem tudok még. Egyszer, amikor anyu nem volt otthon, elhatároztam, hogy meglepem egy húslevessel. Soha életemben nem főztem még ilyet. Megvettem mindent, megcsináltam, aztán amikor anyu hazajött, mondtam neki: anyuka, főztem húsleves, de nem találtam lisztet, és nem tudtam berántani. De akkor még kisebb voltam. Irén mamája is nagyon kedves, én nagyon megszerettem. Sok testvére van, szülei idősebbek. Én úgy képzelem, hogy az idősebb szülők többet foglalkoznak a gyerekükkel. Én eszem valamit, ha hazamegyek, az ember megéhezik a hosszú úton. Aztán bevásárolok, meg segítek. Ez az én munkám otthon. Aztán olvasok, vagy ruhát szabok a hugomnak, nővéreimnek, mamámnak, s néha magamnak is, mert mindig én vagyok az utolsó megrendelő. Azelőtt mindig elrontottam az anyagot, de most már sikerül.
Én úgy képzelem, hogy esti technikumban megyek, aztán a ruhaipari főiskolára, vagy szakújságíró leszek. Én talán jelentkezek képzőművészeti gimnáziumba. Szeretnék. Idejük legnagyobb részét együtt töltik. Barátnők, de nem csupán ezért. Egyelőre még csak történeteik és körülményeik vannak. Élettörténetük alig.